falling into the ocean. Wanted to scream, but I had no mouth. No one could stop me from diving a little deeper. I hit the ground and I woke up. Na és a majomáshoz szereztem egy Skoda Enyaqot. Méghozzá 80-as nagyaksis verziót, amivel megjártuk, hát kvázi egy feltöltéssel Prágát, amivel elmentünk egészen Toszkánáig, és tavaly meg elmentünk egészen Nápolyig. Sőt, várhatóan idén meghódítjuk Szicíliát is. És ma is fogunk ezzel utazni egy nagyobb kört, elmegyünk Bácsalmásra meg vissza, ami nagyjából 430 km, és az a téli hidegben, ahogy mondják, nem piskóta. Közben pedig Baján várhatóan halászlevet fogunk enni, de előtte beszéljünk a mai témánkról, az állami támogatásról. Igen, az elektromos autókra szánt állami támogatásról, ami évekkel ezelőtt egy létező műfaj volt Magyarországon, aztán kivezették, és most hirtelen rövid időre visszahozták. Nem úgy, mint korábban, nem annyi mindenre, és főleg nem annyi mindenkinek, de azért egy meglehetősen nagy és látható összegről beszélünk. Igen, 10 milliárdokról, amik február 5-től, hétfőtől, 17 órától lesznek elérhetőek. Egészen 2025. március 31-ig, ami nagyságrendileg ilyen 13 hónap, de ismerve azt, hogy mennyi idő alatt szoktak kiürülni a hazai pályázatok, inkább 13 nappal lehet számolni. De az is lehet, hogy 13 perccel. Minden esetre érdemes készülni, mert a kitöltő program, amivel majd lehet igényelni, az február 1-től 9 órától elérhető, és mindenkinek ízítania kell a számítógépét február 5-én délután, hogy mielőtt lehalnak a szerverek, azelőtt fel tudja tölteni a saját támogatási igényét. És nagyon fontos, hogy a mostani pályázat a korábbiakkal ellentétben csak a cégekre van kiírva, méghozzá személygépkocsik, kis haszonjárművek, meg kis buszok beszerzésére. Függ aksimérettől is a támogatás, 41 kWh alatt 2,8 millió forintot lehet igényelni, 41-től 59 kWh-ig 3,6-ot, és 59 kWh felett 4 milliót. És függ valamelyest az ártól is, hogy tudunk-e pályázni egy autóval, vagy nem, szóval ilyen szuper sportautókra nem igazán lesz érvényes ez a mostani pályázat, ami szerintem tök helyes, viszont ilyen jól használható elektromos autókra meg mindenképpen, ami szintén helyes. Azok a gazdasági társaságok indulhatnak, akik 2021 végéig létrejöttek, és akiknek az éves nettó árbevétele legalább a jármű nettó árát eléri. Szóval aki egy 15 millió forint plusz áfás autóra pályázna, annak azért kell egy 15 millió forintos nettó árbevétel. Az egyéni vállalkozók közül pedig azok indulhatnak, akik tavaly decemberig felvették a tevékenységek közé a taxis tevékenységet. Egy cég akár 16 autóra is pályázhat attól függően, hogy mekkora az a cég, és nekünk kell kifizetnünk előre a támogatás mértékét is, amit szerencsés esetben utólag visszakapunk. Na és akkor nézzük meg a gyakorlatban, hogy ez mit jelent, mert szerintem ez a legizgalmasabb kérdés. Szóval miután én a Skodával vagyok jobban, adta is magát, hogy a Skodától elkérek egy autót, hogy nagyjából ezen keresztül felmérjük, hogy mekkora változást okoz egy ilyen támogatás, és azt kell tudni, hogy a Skodánál az elektromos modell jelenleg az Enyaq, és hogyha figyelembe veszük az aksiméreteket, meg az árakat, meg egyebeket, akkor a 60-as, a 80-as, meg a 85-ös aksis autók azok, amikkel indulni lehet ezen a pályázaton. Én egyébként mindenkit a nagyobb aksik felé terelnék, szóval a 80-as, meg a 85-ös az, amivel szinte az esetek 99%-ában kompromisszummentes az elektromos autózás a benzineshez képest. Van olyan, hogy az 1% az ne pályázon, de a többieknek azért ez egy elég jó opció. És szerencsére most már viszonylag gyorsan megjönnek ezek az autók, szóval olyan 10-18 héttel érdemes számolni, hogyha a konfigurátorban összerakjuk a kocsit, ami hány hónap? Nem is olyan sok, az ilyen 3 hónap, csak kevesebb, mint 3-4-5 hónap. Szóval ilyen néhány hónap alatt meg is jönnek. De vannak készleten is járgányok, amik lényegesen olcsóbbak, és abból is lejön ám az állami támogatás. Ez azt jelenti, hogy támogatás nélkül ezt a nagy Enyaqot el lehet hozni ilyen 19,9 millióért, a kupé verziót meg, amivel voltunk például Nápolyban, és az pedig 22,9 millióért. A nagy aksival ilyen 4-500 kilométeres hatótávval, és az 500 az nagyjából elméleti, de a 380-400-at azt még autópályán is tudja. És ebből még lejön a 4 milliós állami támogatás, ami azt jelenti, hogy ez az autó 15,9 millióért hozható el, a kupé pedig 18,9-ért. És ezért kapunk 204 lóerőt, és ilyen 510-20-40-50 kilométeres VLTP szerinti hatótávolságot. És ez azért nagyon durva, mert megnéztem az árlistát, és a hasonlóan erős Kodiaq, ami az egyik legjobb áru benzines vagy dízel autó a saját kategóriájában, ebben a családi SUV kategóriában, szóval az 16,5 millió forintba kerül, ami azt jelenti, hogy ezzel a támogatással jelenleg az Enyaq az olcsóbb, mint a benzines tesója, aminek, mint már említettük, a benzinesek között kimondottan jó ára van. És közben, ahogy mondtam, ez az autó ez tökéletesen használható, ugye tulajdonképpen egy tankkal eljutottunk volna vele Prágáig, a Toszkán útról tök jók voltak a tapasztalatok, de a legjobb tapasztalat az a tavalyi nápolyi túra volt, amikor ugye a járgánnyal mentünk egy körülbelül 4000 kilométeres kört,
és tényleg nem nagyon kellett kompromisszumot kötni, mert az, hogy mondjuk 3-4 óránként egyszer megállsz tölteni, amikor nagy távolságokat ívelsz át, és beugrasz egy gyors kajára, és tényleg gyors kajára, és az alatt feltöltődik az autó, mert ilyen 175 kW-tal is lehet tölteni egy-egy eniákot. Szóval, hogy az volt, hogy beugrottunk a KFC-be, és konkrétan előbb töltődött fel az autó, mint ahogy megettük volna a kaját, amikor eljutottunk mindenféle izgalmas olasz városokba, akkor meg a sétáló utca elején leálltunk az autóval, és töltődött, ameddig mászkáltunk odabent, szóval, hogy ez tényleg egy használható autó, és tényleg marha nagy távolságot lehet vele áthidalni. És idén meg ugye Szicíliába megyünk vele, de nem most, mert most Bácsalmásra megyünk, de azért ez is egy ilyen jó 400 kilométeres út lesz, úgyhogy hát egyszer talán valahol megállunk tölteni, hiszen mégiscsak tél van, meg hideg van, de biztosan megyünk, nem kapkodunk, de jó érezzük magunkat. Minden esetre az állami támogatásról van egy csomó okosság a videó alatt, mi pedig most induljunk. Én is jövök mindjárt, csak fel tudom tölteni az autót. Jól van. És azért álltunk meg tölteni, nem azért, mert nagyon kellett volna, hiszen négyszer oda-vissza meg lehet járni a Budapest-Kecskemét távolságot a Verdával, hiszen itt 100 km után még mindig volt benne körülbelül ilyen 275 km. Hanem azért, mert innen megyünk tovább Bácsalmásra, onnan megyünk Bajára, onnan pedig megyünk vissza Budapestre, és az együtt ilyen 330 km. És a tervek szerint itt 20 percet töltünk, aztán innentől kezdve már soha többet nem. Úgyhogy ennyi, ez egy gyors megálló, igazából 11 óra 30 perc van, bekapunk valamit, iszunk egy kávét, és megyünk is tovább, és többet már nem foglalkozunk a tőtikézéssel. Na, mehetünk? Akkor menj előre. Jól van. Én is mindjárt jövök, csak számot vetek. Várjál meg. Matekkel. Te, matekkel? Matekkol. Segíts kibogozódni. Jaj, ez nem lehet. Örökre itt maradunk együtt. Na jó, Jézus Mária. Na és hát jöttünk 202 km, Dóra most beugrik, elintéz itt valamit, amit majd egy másik adásban fogok megmutatni nektek. Egy kicsit várunk, és megyünk tovább Bajára. És az a helyzet, hogy összesen van 290 km az autóban, ugye egy 20 perces töltésünk volt, elindultunk Budapestről, Kecskemét mellett töltöttünk egy 20 percet, ameddig ebédeltünk, eljöttünk Bácsalmásra, innen megyünk Bajára, ahol kajálunk egy kis halászlevet, aztán megyünk vissza Budapestre, ez összesen 460 km, és hát télen egy 20 perces töltés kell belakni ebbe az útba, úgyhogy végigment a fűtés is. Ez nem rossz. De megyünk is tovább. Csukhatom? Igen. Csak össze ne nyomjad. Na, meg vagyunk? Meg. Mehetünk? Igen. Akkor menjünk. Slowly knocking on window panes. The sun is calling my name. The rhythm's beating my mind games. I think that I wanted to stay. Na, annyit talán elmondhatjuk, hogy miért voltunk Bácsalmáson. Azért voltunk Bácsalmáson, mert hogy ott varják a sálak, a Dóra, Tia-Tia sáljait, és most elhoztuk őket, úgyhogy a kocsi az tele van ezekkel a sálakkal, mi pedig, miután úgyis közel voltunk Bajához, és szeretjük Baját, mert voltunk itt halásztlé fesztiválon, és nem főzőversenyen, mert az nem egy verseny, gondoltuk, akkor beugrunk enni egy halászlevet. És itt volt akkor a buli, emlékszel, hogy minden tele volt emberekkel, és mekkora mulatság volt. És ismét köszönjük Zoránéknak, akik annak idején vendégül láttak minket, és megmutatták ezt a csodás környéket. Ez meg most vagy nyitva van, vagy nincs, mert amikor jöttünk nagyon át a hídon, akkor úgy tűnt, hogy nincs, és akkor bajban leszünk. Nem tetszik, hogy nincs nyitva a kapu. Ugye? Kezdek aggódni. Nem, de ott valami a kerítés nyitva van. És vannak más autók, ez is biztos. Ja, igen. A felszámoló biztosok. Hát. Jó, a teraszon nem fogunk lejönni, de azt nem is terveztük. Van illat. És megy a tévé. Van illat, megy a tévé, megy a... Hát akkor megy. Jó napot! Nyitva vannak? Nyitva. Szuper! Na javaslom neked is, mert szeretném elkerülni a baleseteket, hogy vedd fel a
Pártelli. Ha esetleg azt valaki nem ismerte volna fel, az okka történik, mert az a sár még nincsen forgalomban, de rövidesen abban lesz. Igen. Na szedjek neked? Aha. Jaj, sajnos neked nem maradt tészta. Ó, ez mind az enyém, köszönöm. Ez mi? Tiéd lehet a nagyobb hal, szívem. Enyém a babahal. Én a bográcsból eszem. Na, és olyan, mint volt? Lágy, bajai? Nagyon finom. Szinyek, ez nagyon csípős, de hát... Persze, roncsuk el. Nem, csak egy pillanatot teszek bele. Ne, utána be fogsz nyúlni a szemedbe. Ez nem jó ötlet, nem jó ötlet. Nagyon rossz ötlet. Mindig belenyúlaksz, nem? Tessék. Ezért nem jó ötlet. Tudod, mi a tiédbe fogok belenyúlni. Mi a protokoll a kézzelevésnél? Halásznénél nincs. Az, hogy egyél kézzel. Mondja ezt valaki? Hát én mondom. Viszont tényleg nagyon finom. Nagyon jó. Nem olyan sok, rendeltünk van a kétszer ennyit, de jó. És amikor itt voltunk Baja környékén, akkor Zoránék elvittek minket egy ilyen Baja melletti házi haláscsárdába, van ilyen? Egy magánember volt, igen. Aki viszonylag jó halász. Igen, az volt talán az egyik legjobb halász, amit életünkben ettünk, és az bizony itt készült Baja mellett. De ez is nagyon finom. Na, ez jó volt. Nagyon jó volt. És még pont annyi idő van, hogyha beletapusunk a gázba, akkor odaérünk a színházi előadásra Pestre. Van nálam egy kakaós csigeneket. De hát most ettünk, nem vagyok. 293 kilométer, és kell 199. Yeah! Na, tehát nyomhatod a gáz. Igen, ameddig kajáltunk, töltöttünk egy 30 percet, mert itt van az étterem mellett a töltő. Csak 30 percet voltunk? Hát 40-et talán, 30-40-et. Gyors volt. Maradt még 64 kilométer. Kár volt annyira... Kár volt idegeskedni? Kár volt. Nem idegeskedtünk, de bármit is csináltunk a kilométerre összefüggésben, az kár volt. És meg is érkeztünk a végcélhoz, az Örkény Színházhoz, ahol megnézzük az Isten című darabot. Te már nem láttunk az Alföldivel egy Isten című darabot? De ebben nem is játszik az Alföld. Minden esetre most bevegyünk oda és megtekintjük a darabot. Aztán ha kijövünk, akkor elmondjuk, hogy milyen volt. Na, milyen egy első randis darabra hoztalak? Hát ez nem egy első randis darab. Nagyon könnyű darab. Téma volt, az eutanáziáról szólt. Nagyon nehéz téma volt, megmondom őszintén, nagyon nehéz. Jó, de egyébként várható volt, hogy az lesz, csak ugye elfelejtettük már, hogy hónapokkal ezelőtt vettük egyet, hogy pontosan mire is jövünk, úgyhogy ez nem egy ilyen az a randinapnak a lezárása. De én nem tudtam, hogy mire jövök, ezt te tudtad, mert te vetted a jegyet. Szóval, hogy az van, hogy akkor én a saját véleményét elmondhatom ezzel kapcsolatban? Hát nem fogom kielemezni a darabot, de hogy nekem egy kicsit olyan nehezen indult be az első 10-15 perc, és utána viszont ilyen nagyon-nagyon beszippantott, és hogy szóval volt például Csúlya Imrének az alakítása, meg Csákány Eszternek az alakítása, és ott valami nagyon-nagyon átfordult bennem, és az a helyzet, hogy nyilván ez egy ilyen borzasztó, bonyolult téma, de volt egy lezáró gondolat. Szóval itt most nem fogok igazságot szolgáltatni az eutanázia kérdésében, de Hámori Gabriella mondta azt, hogy mennyire jó, hogy legalább kialakult egy vita. Mert ugye ez egy ilyen tévévitát mutatott be. Igen, olyan volt, ez mint a darab, régen az ilyen vita műsorok. És hogy az egésznek az volt a végső gondolata, hogy legalább így meghallgattuk egymást. Ugye itt vélemény nyilvánított pap, meg jogász, meg érintett fél, meg orvosok, és hogy volt egy vita, és hogy ez mennyire hiányzik tényleg, hogy hozzáértő emberek vitatkoznak egymással, és meghallgatják egymás érveit. És néha igazat adnak egymásnak, szóval, hogy... Fura volt. Fura. Jó, hát itt zárjuk ezt az adást. Köszönjük a figyelmet, jövünk vissza egy következő epizóddal. Sziasztok! Be, mi a fenét művelsz? Csillagom. Én diétázom. Ez egyszerűen undorító. Miért? Ne mondd milyen. És ha vége. Ezt tont így kézzel te el, Simon. Pillan. És most sajt is van benne. Na, sziasztok!